Sziasztok, szeretettel köszöntelek benneteket. Egy jó, izmos, nagyon-nagyon aranyos úriember ül itt mellettem, Sándor. Hogy nem mindig csak a bütykökről beszéljünk, ritka, ha férfi láb ennyire, és megkövetek mindenkit, akinek ennyire szép a lába, vigyázzon is rá, de hogy nem mindig a bütykökről beszéljünk egy kicsit a kalapácsújról, és beszéljünk, amikor nincs a helyén egy lábúj. Szintén mutatom, már előtte bedolgoztam a lábat, átdolgoztam, átmasszíroztam, most viszont a helyre rakás fog jönni. Mutatom. Kattog. Kettőt fog szólni és elhallgat. Most. Nem szól, nem kattog. Hármat fog recsenni. 1, 2, 3. Kihúzzuk szépen az ujjakat. Fontos lefogni, otthon nem kell ráncigálni, be fog gyulladni. Megütjük a sarkat, mert az Achilles be tud alá gyűrödni. A láb készen van, nem szól, nem recseg, és mozog. A térdet azt csak helyre pattintom, a lábszárkapot csont, ami a bokától indul. A boka elviszi a térdet, a térd a forgót, a forgó a csípőt, a derekat, a gerincet, a lapockát, a vállat és a nyakat. Mint ahogy a fül, orr, gége egyben van, a nyakat, a vállat, a lapockát is egyben kell kezelni. Tökéletesen gyönyörű a láb. Jön a másik. Érdemes lesz megnézni, hogy a bal lábon, már előtte megnéztem, hogy szintén mutatom, hogy üres a kezem, nem kattog. Tehát helyén van. A lábtű is a helyén van, de sajnos a boka az elmozdult. Ha átjövünk, akkor van egy kis aszimmetria. Mutatom, hogy szól. Akkor most rakjuk helyre, a bokát vissza a helyére, biztosítjuk, és a helyén van, megvan a csont, és nincs lyuk, nem tudok benyúlni. Tehát megszűnt a lyuk, kitöltötte maga a boka. Itt is annyi, hogy helyre húzzuk az ujjakat végezetül. Mindaz 5 megpattant. A boka fölött fogjuk meg, nehogy így, mert el fogják törni az ujjukat, tehát az ököl, stoppolunk egyet, és a mutatói középső tercére az öklöt, ott lesz egy kis lyuk, ebbe rakjuk bele a sarkat, és szépen kiütjük. Itt is a térdet ellenőrizzük, szintén egy kattanás volt a térnél, és helyre raktuk, leellenőrizzük, hogy működik is a térd, és akkor megkérdezzük a Sándort, hogy érez most fájdalmat, ropogást? Nem, semmit. Semmit, tehát helyre került a láb. Köszönöm szépen a megtekintést.